élemmester vagy, nem? Mi? Nem mentél az élem, vagy nem? Ja. Nem? Azt Szerintem olyan... Ilyen 250-nál ment volna, vagy ez 25-ös, nem tudom, hogy 250. Én úgy szóltam, hogy a 6-7. 6-7? Aha. Aztán majd kiderül. Hát igen. Mi jó volt. Ez volt a harmadik verseny. Na. Hát nekem sincs sokkal sokat. Motorozni már motoroztam. Nem vagyok, nincs egy nagy verseny. Mindig elizgulom, tudod, az a baj. Hát most már nincs nekem. Betapad a kezem, meg nincs tudom én, tudom. Én addig szoktam izgulni, amíg el nem rajtolunk, utána már nem. Valahogy mindig így. Tetszik ez a pálya. Jó, nagyon rohadt messze. Igen. Hát igen. Jó pálya. Jó a talaj is most nagyon. Hát nem szokott az ilyen lenni, ez így ki van keményedve egyébként, az az alaphelyzet, hogy tudod, ilyen kemény patkás. Tudom, azt ismerem, a majsai az mindig olyan. Igen? Ott majsai az motoroztam meg, az hoppácska. Az előtt ilyen homokos volt. Hát most ilyen agyagos.